Hát üdvözlök mindenkit a következő végigjátszásunkban. Ezúttal egy nagyon-nagyon nagy régi kedvencet hozok, és egy borzasztó nehéz játékot egyben egyébként. Ez a What Remains of Edith Finch nevezetű játékról van most szó jelenleg. Hogy miért nehéz, arra mindjárt visszatérek, de alapvetően ez egy sétaszimulátor jellegű történet. 2017-ben adták ki, a Giant Sparrow volt a fejlesztő, és az Annapurna Interactive volt végül is a kiadó. Egyébként a játék az BAFTA díjas, tehát hogy ezt külön kiemelték legjobb játék kategóriában. Ez egy lelkileg nagyon nehéz és megterhelő játék lesz, szóval előre szólok, hogy akik egy kicsit úgy érzékenyebb lelkűek, azoknak nem biztos, hogy ez a játék való. A sztori alapvetése az igazándiból, hogy a Finch famíliának, a különböző tagjainak az életéből vannak szeletek, amiket bemutatunk, és hát általában elég komoly tragédiák érték ezt a családot, szóval, hogy azért nem egyszerű az, ami ezzel a szerencsétlen familiával történt. Úgyhogy most egy önkéntes szenvedésre ítélem én is magamat, aki érdeklődik a játék iránt, és gondolja, az nézze meg. Kezdjünk bele szerintem. Aztá, de nagyon zongoráznak? Lehet, hogy a zenei hangerőt egy fokkal lejjebb kell venni. Na. Körbe tudunk szépen nézni itt a hajón. Utazunk éppen valamerre. Ó. Edith Finchnek a naplója van a kezünkben. A lot of this isn't going to make sense to you, and I'm sorry about that. I'm just going to start at the beginning, with the house. Igen, tehát a naplóján keresztül ismerjük meg a család történetét majd. Környezet egyébként az gyönyörű. Ó, tudunk zoomolni a shift-tel, én azt hittem az a futás. But I wasn't allowed inside half the rooms. És igen, a vizuális megvalósítások azok fantasztikusak bizonyos területeken, a játék különböző pontjain. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. Annyira nem volt urgent, úgy tűnik mégsem. I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. Igen, már predesztinál problémákat. In her will, my mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Maybe she thought I'd know, or she thought that the mystery would be enough to bring me back. Hát igen, most egy hosszas úton itt el kell jutnunk a kéróig. But I saw a few hoof prints. Meglátjuk. Szarvas! Szarvas, akkor hagyjál itt. The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. Mindjárt megválaszoljuk itt a kérdéseket. Ó, terhesek vagyunk, úgy látom. The house was exactly like I remembered it, the way I'd been dreaming about it. Ez kicsit úgy néz ki, mint a Harry Potterből az Odó egyébként, ez a mindenen minden ott van. As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. 17 évesen terhesek vagyunk, nem semmi. Én 17 évesen nem voltam terhes. Bezzeg a mai fiatalok. És terhesen bemászunk a kutya ajtón? Bájos. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Ja, szóval hogy lehet.
Mint láthatjátok, magyarítottam nektek, mert ez így egyszerűbb lesz mindenkinek. For the first time in years, I felt like I was home. Hát lakályostok nagyon otthonos, tehát be van lakva, az mondjuk The fix. table was still a wreck from the night we left. Ja, It igen. was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. Igen, ez még nem derül ki, hogy miért, de majd mondják, valamiért itt kellett hagyni a házat eléggé sürgetően. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth. Barbara. Great Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. Hát felállt a szőr a karomon ettől, hogy még semmi Mom nem always told me to történt. stay out of the basement, so I wasn't too surprised when the key didn't fit. Hát igen, akkor ez nem odavaló nyilván. My mom wasn't much of an optimist, but she never stopped believing that my brother Milton was alive. Milton eltűnt. After Milton Milton disappeared, a tesónk. Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. Hát, igen, família az érdekesen működik. I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. I What? think my mom sometimes regretted not sealing it up. Walter nagybácsinak a szobája. Lewis told me there were secret passages, but I never believed him. Na, Nemo kapitány. Erre van a kulcs. Erre volt a kulcs. Turns out, my mom was really good at keeping secrets. Now it was time to find out what my mom had been afraid of. Na, tudjuk meg, mitől rettegett anya. From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Igen, Milton az nagy maybe it rajzoló sounds volt. like I had a plan, but I had no idea what was behind that door. Na, fedezzük fel a család Just like I tragikus had no idea történetét. where all this was gonna lead. Mollynak a szobája. Molly Finch. I got the sense Edie had spent a lot of time here before my mom sealed the doors. Molly 10 éves volt, amikor meghalt. December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. Hát ő ágyba parancsolta anyuka, hogy valami rosszat csinált, és akkor nem kap vacsorát, címszóval. My Halloween Molly meg candy éhes. is all gone. És még Halloween-i cukorka sem maradt. Egérre Gerbil ledd food el. was dry, but I didn't mind it. Megettük az egérnek a kajáját konkrétan, oké. I kept eating and eating. Betolta a fogkrémet. I ate a lot of things that night. Meg hát valami bogyókat, amik... Na igen, innen indulnak a problémák majd. Nem tudjuk, hogy ezek milyen bogyók voltak. Then I heard chirping outside my window. És csirpelnek az ablaknál. It was a barn swallow going back to her nest. I reached out for her. And suddenly,
I was a cat. Igen, macskává változtunk. I Hát, tried to be quiet, but the bird was really scared. kergetjük a macskával a izét, I birdöt. jumped and I almost got her. Majdnem. Hoppá. Bird. Gyere ide. I could tell she was getting really tired. Now I was up in the big tree. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. All I cared about was eating that mama bird. I gobbled her up. And suddenly, I was an owl. Így, zuhanás közben hirtelen bagoly lettünk. Then I heard little teeth nibbling in the grass. Rabbits. Nyulak! Nyulak! Fogtunk nyulat! Haha! I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. I swallowed him up, and I didn't chew one bit. Then I flew off to find Nem something szarozunk. bigger. Na, megyünk nagyobbat találni. A mama rabbit. Hol? Mama nyuszi. She was almost too big to carry. I started choking, but I couldn't stop eating. And suddenly, I was a shark. Nem a legideálisabb környezet szegény sárknak. Éj. Aha. Jó. Na, így szoktam az ágyból kikelni reggelente egyébként. I rolled off a cliff and into the ocean. Így van. I was hungrier than ever. És most még éhesebbek vagyunk, mint valaha. I wanted fat, juicy seals. Na, juicy seal. I tore off her flipper, and it tasted really good. Na. A többi részét nem akarjuk megenni? Grabbed on Már én Ted. is megéhezek mindjárt. But I was so hungry, I jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed. Ó, csápos hirdető droid lettem. Jaj, ez a zene. Now I was a monster, and I smelled people everywhere. Szörnyé változtunk. I was big, and I moved real quiet. Ez az. Már embereket is eszünk. I wanted to stop, but also I didn't. Kicsit most szótlan vagyok, de
Egyrészt élvezem a gépet, másrészt meg... Hú, basszus. Sok minden átmutat most az agyamon, hogy most mi történik egyébként. Hello, kapitány úr! The last passenger, I was still hungry. And to cross the water, I smelt something new. Something I had to have, so I No. swam towards it. Na de mi volt az? Valaminek I megéreztük az slithered onto the illatát. sand, and the good smell went into an old pipe. Édes illat. Ez még az egyik leglájtosabb történet lesz egyébként az összes közül. Oh my god. Kígyók. Kígyóznak. Gyerekek, ne kérdezzétek itt mi történt, meg vagyunk csavarodva. I got closer and closer. Na, ez a saját szobánk. Ez a Molly szoba. All my stomach started growling. And suddenly, I was me again. I held my breath for a long time, but I couldn't hear anything. I think it's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to feed, and we both know I will be delicious. I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Hát igen. Molly itt meghalt valamiben. Ez egy nagyon remek kérdés egyébként, hogy miben. De sok minden elképzelhető, lehet, hogy csak simán itt kiesett az ablakon, vagy összekajált olyan dolgokat, amit nem kellett volna, és végül is abbalt, mondta, hogy annyi mindent megzabált bent, szóval hát egyébként én arra tippelek, hogy valamivel lemérgezte magát a gyerek. This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Edie would have, but Mom didn't like bringing up the past. Though, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. I spent a lot of time in Great-Grandma Edie's room. Her room was like a museum. Odin. Hát Odin 57 éves. Hát az sem olyan nagyon idős. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune. And misfortune. Odin Finch buries the latest victims of the family curse, his wife Ingeborg and their newborn son, Johan. Jó korán On kezdődött January ez a 7th, tragédia hullám. 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. A házat is vitte hajóstól, azkom. But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. Nem volt jó ötlet ez a ház hurcolászás. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Ez még itt az ősöknek a sztoria, hogy hogyan keveredtek ide. Aha, itt akkor megépítették, átköltöztek a izéktől, svédektől vagy honnan, azt hiszem azt írta, és hát megépítették az új otthonukat. Akkor ez valami ők nagyapa lehetett a izék, a Odin, és ez az Edie, meg gondolom akkor a nagymama.
Hátrálni kellett. Whatever's wrong with this family, it goes back a long ways. Igen, és ahogy derítjük ki itt a család ágában a emberkékkel, hogy mi történt, úgy jönnek bele a füzetbe majd a sztorik. Erre nem mehetünk még. Edie knit me a new pair of gloves every year, just in time to replace the old ones. Even in her 90s, sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. She could have, but she didn't. Jó, tehát akkor Svent meg agyonverte egy csúszda, amit ő tervezett. Oké, tehát itt a családban vannak izgalmak. The island, but Edie refused to go. For a few weeks, she was a celebrity. I hadn't thought of myself as Edith Jr. for a long, long time. De jó megcsinálták, hogy itt a kazikon is a felirat úgy néz ki, mint hogyha félszer lenne írva. Nagyon jó lett a magyarítás egyébként. Edie gave a big interview about a mole man living under the Finch house. My mom was furious. Vajon miért? Ez komoly kilátás van itt. Sven Finch építette 1937. Na, akkor az volt a nagyszülő. De rózsaszín ez a budi. Vagy fürdő, vagy zuhanyzó fürdő budi. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. It was a pretty big trace. Az. Tehát minden rózsaszín. Kőkemény. Na jó. Nézzük a következő sztorinkat. There's a secret in this bathroom. It's in the last place you would look. It isn't in the cupboard. It's hidden in this book. 58-61. Hát, hogy 3. Sven gave Sam an old camera he'd refurbished. He never put it down. Hát, hogy 3 évesről van most szó. Vagy 50 és 61, akkor 11 évesről. Nem látszik rendesen számomra. De majd ki fog ez derülni. Milton itt járt. Kelvin sztoria fog jönni, úgy látom. Grandpa Sam had a twin. And that he never talked about him. Na, volt egy ikertestvére a Sam papának. Command Center. Didn't like history any more than my mom did. Igen, emberek nem szívesen emlékeznek feltétlen vissza a tragédiákra. 50 és 61. Akkor ő meg 11 éves volt ezek szerint. Igen, ez egy ilyen játék lesz most. How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. A hintás. Azért. My brother said he died Gyerekek, of ezen bleeding a játékon én ki fogok szerintem egy kicsit égni itt majd, de... At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. I think Calvin always wanted to fly. But that day, he finally made up his mind to do it. I told him going around was impossible.
Kitalálta, hogy repülni fog, és átfordul a hintával az ág körül. Maybe if the wind hadn't picked up, De már jó gyerek lehetett amúgy is, mert el van törve a bal lába is. then maybe he'd still be here. But I doubt it. I think he'd already made up his mind. That's what I want to remember about my brother. The day he made up his mind to fly. And he did. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. Olyan borzalmas, amikor ilyen fiatalon halnak meg gyerekek, azért mert nem figyelnek oda a szülők, meg mert gyerekek is hülyeséget csinálnak. After the funeral, Edie roped off Calvin's half of the room.